Ez a szerszám ugye úgy néz ki, hogy van rajta egy applikátor, és ugye ez mutatja meg fizikailag, hogy mire használjuk. Ez ugye betöri a sarokba a szallagot, lefogja a papírt, egy picit a papírnak a könnyítésére rásegít ezzel a görgővel. Megnézzük gyakorlatban, hogy működik. Amit kapsz tőle az az, hogy mit tudom én, néhány óra alatt meg, vagy mit tudom én, több 100 négyzetméter fallal. Arra figyeljünk, hogy mindig ez a metszet legyen. Tehát a szallag mindig itt van fönt, és itt töltjük ki a teret a glettel. Berakod a sarokba a szallagot, és kész vagyunk. Száradó glett, és a papírszalag attól, hogy impregnált, és nem akar a papírszalag gyorsan átázni és kötni, mint ahogy egyébként egy normál papír ezt csinálná, ezért néhány óráig, sőt a következő napon fog majd szépen beszívódni, és akkor együtt a glettel szépen összeszárad, vagy megköt. Úgyhogy a papírról csak annyit, amit elfelejtettem, hogy ez egy impregnált papírszallag. Ott van a papír a helyén, befejeztem, nem kell túlagódni. Görgő valahol a közepén kezd, és akkor ez egy ilyen flexibilis fej. Ez olyan, mint egy sarokkanál, de abban tér el, hogy nem tudom, hogy itt meg tudom-e mutatni. Mindegy, valahol itt. Tehát azt mondom, látod, tehát teljes, ez oda bemegy, ahova kell. Tedd ide, légy szíves az ujjadat alá. Miért van ez a szárnyacska itt, és miért van az hogy összegyűjti maga előtt a glettet, ennél több glett, ha optimálisabb a glettem, és nem ilyen híg, akkor még több glett van a metszetben, és ez olyat csinál, hogy fogja és maga alá gyűjti, és majd egyszer a végén elfogy, de ez nem plusz glett, tehát olyan soha nem fordul elő, hogy az innen elindult összegyűjtött glett az alul leesik. Nem, mert nincs annyi glett. Egy mozdulat, befejeztem, kész. Ezzel dolgoztunk eddig. Ha ezzel melózunk, hát jó gazdagon föltesszük ide a glettet, kézzel, lábbal, ugye beillesztjük, és elkezd nekünk, amikor beágyazzuk, elkezd jó pupos lenni. És akkor dolgozunk vele egyet, még egyet. Szerintem száradás után is pupos lesz nekünk itt ez a felső része. De rá kell tennünk, vagy kellene böcsületből, ugye jobbról balról egy-egy szallagot tenni. Ez akkor már fölépítettem, mert ide kell nyúlnom, mert ide kell. Akkor beraktam, vacakolok vele, meg még jobbról balról teszek rá szallagot. Ennek az alternatívája az ugye az, hogy van egy pumpám, és nem is dumálok sokáig, idehozom, és akkor csináljuk együtt. Oké? Oké. Sárga applikátor. Ehhez se kellettem volna, kérek valakit, aki ide jön, és mint a gyerekek, ide nyomja a glettet a sarokra, jöjjön valaki. Erő kell majd hozzá, addig ne kezd el csúsztatni, ameddig ki nem budjan a glett. Nyomjad bátran. Jó? És lassan. Oké. Először hajlítsd be az élvédőt, azaz. Bátran úgy, és akkor húz végig az ujjaddal, tökéletes, és mehet be az élvédő helyére. Oké. Elég annyit, hogy megfogatod, és most jön a görgő, és azért itt fizikai erőt valamit ugye ki kell fejteni, hiszen be kell nyomnunk a helyére, de nem kell. Nem vészes.